Makaura eredetileg tervezett napunkat elfújta a Vipa tájfun, és időben sem álltunk a helyzet magaslatán. Átvariáltuk a napokat, mert abban volt egy kis mozgástér, és megnéztem, hogy Szentjeanből is át lehet menni Makauba. Nagy reményeket már nem fűztem a dologhoz, ezért úgy voltam vele, hogy nem kell kapkodni, egyébként is egész napos esőt jósoltak. Az esélytelenek teljes nyugalmával mentünk ki a Sheku kikötőbe, ahonnan a hajók indulnak Makau felé is. Logikusan a Sheku Port nevű megállóba mentünk, amit a térkép jelöl, mint hajókikötő. Feljövünk a metróból, de sehol egy hajónak látszó tárgy, se kikötő, semmi. Na, újabb keresgélés. 9:20 körül érhettünk oda, megtaláltuk a jegyirodát, kiderült, hogy 9:45-kor indul a hajó, ha akarunk menni. Visszafelé pedig az utolsó előttit kértem. Ismét kiléptettek Kínából. Utána eszembe jutott, hogy Hongkongból a Makau melletti mesterséges szigetre megy a hajó, és nehogy Tajpába vigyenek, mert az messzebb van. De a mi hajójegyünk bizony tajpai volt. Mintegy 90 perc volt odafelé az út, beléptettek Makauba. A kikötőhöz viszont oda megy a metró. Ez a kis cuki járgány, nem igazán metró, gumikerekes, elektromos és oldalvezetékes. Külön épített felső pályája van, és teljesen automatikus. Kellett hozzá egy egyutas tokent venni, ez is elektronikus, érzékeli a beléptető kapu, az út végén pedig elveszi. A kisvonatról így megnézhettük nagyjából Tajpát, a modern részt, ahol sok kaszinó van szórakoztató parkokkal. Makauban a szerencséjáték nagyobb méreteket ölt, mint Las Vegasban, és az ország bevételének nagy része is ebből van. Végül is a tajpai érkezésnek megvolt az az előnye, hogy valamennyire láttuk. A szigetről a híd belsejében megy át a kisvonat a félszigetre. Balrába mentünk, ami a kisvonat végállomása. Innen gyalog fedezzük fel Makaut. Van itt is metró, de azt nem használtuk. Ha már Barrában vagyunk, az első a Barra Fort. Csak hogy ez átverés, az egész ennyiből áll. Egy étterem és egy szálloda lett a helyén, vagy belőle, ahogy tetszik. A következő úti cél az Alma templom. Az egyik legrégebbi templom Makauban. 1488-ban építették a kínaiak Mazu istenének, aki a tenger és a halászok istene. Alma egyik régi nyelvjárásban öreg hölgyet jelent. A portugálok, amikor megérkeztek a környékre és kérdezték a hegy nevét, azt válaszolták Amaco, amit úgy jegyeztek le, hogy Amacao. Ebből lett Macau és Macau, mindkettő korrekt, az első portugál, a másik az angolos verzió, ezért mindkettő nyelvtanilag és történelmileg is helyes. A templom és Macau történelmi belvárosa 2005 óta a világörökség része. Így most be is léptünk ebbe a városrészbe.
Elindultunk tehát a központi rész felé. Ez a Móris Barracks, a mór stílusú épület. Más köze nincs a mórokhoz. A hadsereg számára épült 1874-ben. Ez a Mandarins House 1869-ből. Zárva van, belülről lett volna igazán szép. Szent Lőrinc templom oldalról. Ez a zöld épület a Dom Pedro Színház 1860-ból, eredetileg is színháznak épült, és ez volt az első nyugati stílusú színház errefelé. Moziként is üzemel. A Szent Augustin templom. Ezek a figurák pedig mellette egy reklám. Makau leghíresebb tere, és a legfontosabb is, a Senado tér. Évszázadokon keresztül ez volt Makau központi tere, fő találkozóhelye és nagyobb rendezvények, ünnepségek helyszíne. Egy szökőkút van a közepén, fontos épületek ölélik körbe a teret. A makaui önkormányzat hivatala. Mind neoklasszicista stílusú. A Megbocsájtás háza temploma. Egy másik kormányzati épület. Szent Dominik templom és Szent Dominik tér. Kicsit mediterrán jellegűek. 1587-ben alapította 3 Mexikóból ideérkezett spanyol szerzetes. Ez a piros ház a Casa de Portugal, a portugál ház. Egy kicsit megkeveredtünk itt, mert a hegyre szerettem volna feljutni az erődhöz és a Szent Paulshoz, de azért meglett az útvonal, még ha egy kicsit furcsa is volt a lepukkant házak között. Ez a Monte do Forte, a makaui erőd. Ebben van a Makau Múzeum is. És mivel elég magasan van, szuper jó kilátás nyílik a városra. Az a jellegzetes hatalmas aranyépület, a Grand Lisboa Hotel, sajnos nekem nagyon kiesik a látványvilágból, igaz, hogy majdnem a félsziget végén a partnál van, de túl magas, uralja a panorámát, és mivel rikító, inkább érzem ezt most oda nem illőnek, mint egy érdekes szép épületnek. Erre van Tajpa, talán látszódnak a távolabbi modern épületek. Ha Tajpán lenne, akkor egészen más lenne az ember érzése vele kapcsolatban. Kína felé néz ez az oldal, a keskeny víz a folyótork alatt, amiben egyébként az egész környék elhelyezkedik. A kínai oldal is tele van új toronyházakkal. Az erőd a város védelmére lett építve 1617 és 26 között, és itt volt a sereg számára a szállás is, valamint jól felfegyverezték ágyukkal és felszerelték 2 évre elegendő minden lehetséges eszközzel. A hollandok 1622-es támadását már sikeresen vissza is verték. Ami ott látszik a másik hegyen, a Gíja erőd és világító torony. Kitakarja az új szigeteket, és arra van Hongkong is. ...1965-ben szerelték le az erődöt, a múzeum pedig 98-ban épült a belsejébe. Ez az oldal a szárazföld felé néz.
Ez pedig a São Paulo, egy templom volt, ami 1602 és 1640 között épült, eredetileg Mater Dei volt a neve. Mellette a Szent Pál kollégiummal. 1835-ben egy tűzvész elpusztította mindkettőt, csak a homlokzat maradt meg. Mögötte van egy kis múzeum, pár maradék templomi tárggyal. Viszont itt elkövettem egy hibát, a templom mellett be kellett volna menni, fel is volt írva, mégis átsiklottam fölötte, ott van a Nácsa templom és a régi Macau városfal maradéka. A templom egyébként nagyon pici, csak egy kis szobából áll. Ez a Company of Jesus tér. Az egész rész tele van folyamatosan turistával, mert a Szent Paul's-romok az egyik leghíresebb része Macaunak. Az irányt most a világító torony felé vettük. Ez a Low Cow ház, véletlenül találtam meg, pedig ez is fel volt írva. Itt egy angol fickó a felvételek készítése közben odajött hozzám és megkérdezte, hogy mit kell itt nézni. Mondtam neki, hogy nem tudom, én is csak felírtam, hogy mit kell Macauban megnézni, és igyekszem mindent megkeresni. Mondta, hogy ő is, röhögtünk egyet, aztán elment. Szóval az épület tradicionális, szürke téglás, Sichuan kínai stílusú lakóház. Kétszintes és egy gazdag kínai kereskedő építette 1889-ben. Két belső udvarral rendelkezik, és a kínai családi hierarchiának megfelelő a belső elrendezése. Viszont a díszítése inkább európaias beütésű elemeket is tartalmaz. Ez a szűzanya születése katedrális. Innen visszafelé indultunk, mert rájöttem, hogy a gíja nem erre van. Itt az utca járdái el lettek kerítve, és időnként betettek egy-egy ilyen mozgólépcsős felüljárót. Egy újabb hegymászás után tehát ez a gíja erőd és a világítótorony. Valami futóverseny volt éppen. Macau területét 1557 óta bérelték a portugálok, kereskedelmi övezetként és központként használták. 1999 év végén adták vissza Kínának, és kb. Ugyanazok a tételek vonatkoznak rá, mint Hongkongra. Innentől mentek rá a szerencsejátékra. Macau hivatalos pénze a pataka, és nagyjából 40 forint egy pataka. Az erőd épült először 1622 és 38 között, és a másik erőddel együtt töltötték be a fontos védelmi szerepet. A kis templomot az erődben még szintén 1622-ben elkezdték építeni, majd csak 1865-ben a világító tornyot. Bocs ezért a furcsa sétási panorámáért, ezt a bejárat tetején vettem fel, és az nem kereképület, szóval a fal mentén sétáltam. Arra van Tajpa, sajnos az aranyszálloda most is nagyon látszik. Erre pedig a város, és mögötte Kína. Ez már a templom és a torony szintje.
Erre van Hongkong és a külső Új-szigetek, valahová oda érkezik a hajó Hongkongból. Az a híd pedig a Hongkong-Macau híd. Kb. 45 km hosszú át a tengeren, ez látszott a hajóról is. A félsziget szárazföld belseje felé nem látunk, mert ott állnak az épületek. A templom is zárva volt, bár igaz meg se próbáltuk, de mintha valaki próbálta volna. A világító torony pedig nem látogatható. Alul 7 méter átmérőjű, felül már csak 5. Ez volt az első modern világító torony a kínai partvonalon. Elindultunk visszafelé, mert időben oda kell érni a hajóhoz. Ez a Szent Ferenc tér. Itt láttam mókust is, de nemigen sikerült elkapni a kamerával. Közben egy epres Coca-Colát ittam, ezért annak az üvege is a kezemben volt. Ez egy picin kert, de annál szebb. A 8 szögletű épület, a Pavillon de Octagonal 1932-ben épült, és az előbbi kertben volt, de amikor a kert eredeti kerítését elbontották, a pavillont ide helyezték át. Hát, bele az út közepébe. Ma a Macaui könyvtár kirendeltségeként üzemel. Ez a Macaui kormányzati palota. A belső öböl mentén egy hosszú séta balra állomáshoz, ahol majd újra felszállunk a kisvonatra, ami elvisz a hajóhoz. Macauból kiléptetés előtt a fickó, aki a jegyellenőrző kapunál állt, elkezdett szórakozni az útlevelünkkel. Mutattam neki, hogy most jöttünk Kínából, akkor mit akar. Nézegette, szkennelte, netről kereste a képeket róla, másokat is megállított európai útlevéllel. Aztán elengedett mindenkit. Azért bosszantott, mert nem ő a határőr, ne ő nézegessen meg döntsön bármiben is. A hajóút Shenzhenbe 60 perc volt visszafelé, amit nem is bántam, hogy még aznap a szállásra érjünk. Visszafelé már megtaláltuk a tömeget, követve a 12-es vonal megállóját, ami tényleg 350 méterre van a kikötőtől, de ezt Taiziwan megállónak hívják. Oké, értem, hogy ide raknak egy városrészt, de miért nem lehet, hát ha más nem, átnevezni a megállókat. Ennyi fért bele az egynapos kirándulásba. Macau egy igazi kis gyöngyszem, és az időjárás istene is kegyes volt, nemhogy vihar, de eső sem esett.